Sziasztok! Ma teamworkobizni fogunk Mátéval. Ő most nem fog engem hallani, de hogyha valamit akarok neki mondani, akkor írok. Na, nézzük a tutoriált. Jó. Mi van? Jó. Oké. Ez easy, ez easy. Oké, várj. Jó. Mehetsz. Jó. Fogom, ugorj, úgy. Nyomd a pirosat. Sárgát. És... várj, átugrik a fejeden. Vagy, jó. Oké. Gyere. Oké, jó, megvan. És jó. Tökéletes. Akkor most mehetünk a kövibe. Várj, hol tűnt? Felment? Nem, még nincsen. Unlockolva, hol van? Hol vagy? Máté, hello? Hol van? Hol vagy? Jó, a másodikban van a hajtás, akkor jó. Oké. Jó. Na, hozz a lilát. Úgy. Jó. Gyerünk. Jó, meg vagyok. Oké, jó. De, na! Hülye! Segítsen már. Help. Jó, jönnek. Szegény gyerek. Ne! Oké. Jó. Mi van? Jó. Aztán még ide. Jó. Megszívok átmenni közben. Oké. Amúgy bocs a hangom, mert picit beteg vagyok. Jó, na, nyomja meg a sárgát, valaki nyomja már meg a sárgát. Na, vagy jó, nyomja. Oké, na, és jó, kész van. Jó, let's go, megvan. Az mi? És semmi. Nézzük ezt a double trouble-t. Nem látszik olyan nehéz. Várj. Mi van? Mi? What in Máté? Most hol van? Mi van? Írok neki. És mi van? Jó. Na, jó, most mi van? Jó. Na, gyerünk. Mit csinálsz? Hé. Ez Máté? Máté, mit csinálsz? Édes Istenem. A hegykezme voltam. Mindegy. Jó. Menjünk. Oké. Jó lesz így. Jó. Bocsánat. Várj, és mi van? Kell csinálni, mindjárt várnak rám. Várj, most mi van? Mi? Én ezt nem értem. Menjél. Na, most mi van? Hell. Mi van most? Édes Istenem. Mi van? Miért? Most mi van? Ha? Halló?
Mi van? Engedjél oda! Engedj! Engedj! Át! Segítség! Help! Itt meg most kicenzúrázza ki a Roblox is. Ez kellett. Na, menj! Okés. De ne! Miért? Miért? Így sikerült átjutnom ezen a fosom. Jó, mindegy, mehetsz. Úgy, jó, na menjél. Valahogy már menjél. Mi? Ez mi? Mi? Ez mi? Jó, mindegy, át tudok menni, oké? Mi van? Mi? Ja, ugrálnak rajta, a kockát csinál. Gondol... Oké. Vagy nem? Nem tudom. Okés. Ez mi? Ez mi? Ez mi? Ez mi volt? Mindegy. Jó, jövök ide, megnyomom a sárgát. Mehetsz, Máté, mehetsz. Okés. Oké. Jó. Na, hol van? Na, nyom már meg. Mi van? Na, esett már megint. Hú. Na, menj. Jó, engedlek. Mehetsz. Eltűnt. Nem, ott van. Gyerünk. Jó, megvan. Oké. Jump. Oké. Letes. Jó. Gyerünk. Hú. Átértél? Hogy? Mi van? Leesett? Igen. Hú, ez hiányzott még. Fogd a sárgát. Úgy. Jó kutya, jó Máté. Okés. Oké, várj egy picit. Okés. Jó. Oké, mehetsz. Na, úgy, jó. Nem tudom, mit mosolyog a Pali a chatbe. Ne! Hú, a... Semmi. Jó, semmi. Na, mehetsz már. Nyugodtan mehetsz. Menj, csak. Ember. Úgy, jó kutya. Jó, mehetsz. Na, most... Okés? Nyisd ki. Jó. Oké. Tartja nekem. Ugrok. De jól estem. Nem fogok most rézselni, mert ezt majd videó nélkül. De ha akarjátok, csinálok rage videót. Oké. Jó. Na, úgy, ügyes. Az ember mit csinál? Emberkénk. Túlélte. Na, igen, itt van. Most meg jó a wifi-d. Oké, mehet Máté. Jó, átért. Na, menjél. Jó, meg vagyunk. Oké, és... Ne! Az a büdös gyerek letolt. Büdös gyerek. De gyűlölöm. Édes Istenem, azt a békön gyereket. Isten. Jó, semmi. Megmondtam, hogy nem fogok rage-elni, és be is fogom tartani.
Okés, oké, jó, na, ki. Hát, na, gyere, jöhetsz, ugrálok rajta meg, de ilyesmi. Gyerek, mint mondom, Nokia, ilyen kínai Nokia, az jó, az olyan játszik, gondolom. Nokia 230-es, olyan, mertek a Nokiákhoz. Jó, és fogni kellene a sárgát, hogyha át tudnák érni. Jó, meg vagyok, fogom a kéket. Mehetsz. Oké, jó. Megvan. Ne! Lest. Jó, itt van ő is, a Máté is. Engedem, Mátét, mehetsz. Oké. Átért, várj. Átért. Nem tudom. Oké, átért. Oké, megvan. Fogjak. Oké, fogja a sárgát. Jó. Oké. Gyere, jöhetsz. Oké, gyere. Ne! Mehetsz. Máté, mehetsz. Menjél. Na, úgy, és már jó, indulok is. Menjél. Jó, átértél. Hú, ez a double ez már kezdi. Picit izélni az idegszálaimat. Jó? Oké. Mehetünk. Okés. Jó, mehetsz. Kész van, átértél. Nem tudom. Mindegy. Kis átmennek. Igen, oké, átértek is. Fogd a kéket. Jó? Fogja a kéket, tartja. De mi van? Nem ő tartotta a kéket. Menjünk majd kéket. Csak ne es le. Légy szíves. Oké, na, a gyerek mit csinált? Oké. Fogjad ma. Istenem. Jó, mehetsz. Úgy, menjél. Jó, mehetsz. Jó, okés. Jó, mehetsz. Ne! Várj egy picit.